Ezt még a szögödiek is megirigyelnék. Igazi harcsapaprikás, isteni túrós csúszával az új halászkert étteremből. Gyere, mutatom. Füstölt szalonna zsíron elindítjuk a finomra vágott vörös hagymát. Eközben a paradicsomot és a paprikát is feldaraboljuk. Ezeket a megpirult hagymához hozzáadjuk, közben sózzuk, borsozzuk és zúzott fokhagymát, kis fűszerköményt és fűszerpaprikát adunk hozzá. Ezután kis vízzel felöntjük. Amíg az alapunk fő, addig felvágjuk az afrikai harcsafiléket. Majd a paprikás alapunkat pépesre turmixoljuk. Hogyha ez megvan, akkor hozzáadjuk a harcsákat és megfőzzük. Tejszínnel dúsítjuk. Amíg fő a paprikásunk, addig a szalonnazsíron a túróval összekevert tésztát lepirítjuk. Sózzuk, borsozzuk. Az előre lepirított füstölt szalonnákat hozzáadjuk, majd tejfölt öntünk hozzá. Már csak a tálalás van hátra. Díszítésként egy kis tejfölt, paprikaport és borsócsírát teszünk rá. Kóstold meg az új halászkert étteremben Gyömrőn, Táncsics Mihály út 35. Nézd meg az étlapot az újhalászkert.hu oldalon.